Ez a Suzuki egyik legjobb motorja, csak új ruhában. Van rajta egy-kettő dolog, amit a kétszer drágább gépek sem tudnak, meg egy-kettő, ami csak szimplán idegesítő. Hogy értsük ezt a motort, vissza kell menni egy kicsit az időben. A Suzuki fogta a 760-as platformját, amit a 8S-ben, a 8R-ben és a V-Strom 800-ban is dolgozik, és csinált belőle két retro változatot, a sima meztelen 8T-t és a kisidommal szerelt 8TT-t, most a 8T van nálam. A 8T forma világa a 60-70-es évek Suzuki-ját idézi, leginkább a T500-at, annak idején Titán néven ismerték. Innen jön a kerek fényszóró, a lekerekített tel tankvonala és az egyszerű, letisztult sziluett. A nagyobbik tesóra, a 8TT-re pedig a legendás GS 1000-es volt hatás, az a versenygép, amivel Wes Cloyce nyomta az amerikai Superbike mezőnyt a 60-70-es évek fordulóján. Első ránézése egyszerű, de hogy körbejárott, tele van apró okos megoldással. Kezdjük akkor a formával. A tank telt, lekerekített, és a 70-es évek hangulatát hozza. És menet közben pontyútér támasztad. Elől egy kerek fényszóró, klasszikus forma, de modern LED-del. Szóval rendesen is világít, nem csak jól néz ki. A két kormány végtükör, ez a Suzuki-nál először van rajta szériamotoron. Tartók, kézzel csiszolt alumínium öntvények, és nem csak jól néznek ki, hátrafelé jobban látsz velük, mert a könyököd nem takarja ki a képet. A tankon a Suzuki felirat nem festett, hanem domború fémből készült. A hűtőárnyékoló oldalán a 8 ball embléma. Az ülés steppelt, úgynevezett tuck and roll kárpit, ami igazából nem csak retro, hanem nagyobb felületű és vastagabb is, mint a sima 8S-é. 83 lóerő. Tudom, papíron semmi extra, viszont egészen más csinál a 270 fokos főtengelyek miatt, mint amit a számok mutatnak. Emiatt szól és lüktet úgy, mint mondjuk egy SV650, a régi igazi V2. Mivel hogy kulturált maradjon, ott van benne a Cross Balancer. Ez az első sorozatgyártásban készült motor, amiben beletette a Suzuki. Tehát megvan a karakter, de nincs az a durva rázkódás, ami miatt félni szoktak az emberek a V2-estől. Alulról erős, de fent is szívesen pörög ilyen 9250 környékig, vagy nyomatékból utazol, vagy igazából kihúzatod. És itt jön, ami miatt egy új motor izgalmas, a felszereltség. Van benne olyan dolog, amit a duplájába kerülő gépek sem adnak meg alapáron. 3 menetmód, a legdirektebb, B a hétköznapokhoz, C pedig a csúszós, esős úthoz. Igazából mindhárom a teljesítményt adja, csak a gázreakciót hangolja finomabbra. Kipörgésgátló, ez 3 fokozatban állítható és teljesen kiskapcsolható. Gyorsváltó, fel és le. Csúszó rásegítő kuplung, ami visszakapcsolásnál kordában tartja a hátsó kereket. Van egy Easy Start egygombos indításunk, illetve egy alacsony fordulatszám asszisztens az elinduláshoz. Kapunk egy 5 szolos TFT kijelzőt, nappali, illetve éjszakai fénnyel. Ez nagyjából olyan méretű, mint egy iPhone. Nincs tökéletes motor, 3 apróság, amit jó tudni, mielőtt fizetsz érte, de egyik se dealbreaker. A váltó alacsony fordulaton finomságot kér. Gyorsan, határozott mozdulattal, nagyon jól vált. Felfele egyébként tökéletes, viszont lefele alacsonyabb fordulatnál kattanhat. Lágy a gázreakció még sportmódban is. Ez tudatos döntés volt a Suzuki részéről, ezt egy térkép frissítéssel lehet orvosolni. Ez egy nagyon jól nevelt, kiszámítható motor, de van, aki ezt kéri számolni. Hiányolnak belül egy vadabb, egy gonoszabb ént. Nem egy huligán, hanem egy barátságos, mindennapi gép. Ez nem hiba, ez karakter kérdése, de azért jó tudni, hogy mire számíts. Mennyibe kerül életbe tartani? A jó hír, hogy egy 2 hengerest olcsóbb, mint egy Supersport 4 hengerest. Most bekértem nektek a Suzuki Interrattól szervizköltségeket, most ezt fogjuk megnézni. 6000 km-enként érdemes ledobni az olajat, 3,3 liter kell bele, van egy szűrődíj, ez ilyen 23 000 forint, plusz a 25 000 forintos munkadíj. Egy picit feljebb jövünk, mivel csak 2 darab gyertya kell bele, ez 12 000 km-enként érdemes lecserélni, ez ilyen 10 000 pár száz forint környékén mozog, van mellette egy 25 000 forintos munkadíjunk. Ezen kívül a levegő szűrő, ami érdekes, az ilyen 13 000 forint környékén mozog, ezt is 12 000 km-enként kell, itt egy 12 500 forintos munkadíjunk van, és jön úgymond a nagyobb tétel, de az csak 24 000 km-enként kell, maga a szelephézag állítás, annak 100 000 forint a munkadíj, és ilyen 3 400 forint környékén mozognak a korongok, nyilván annyi kell, amennyit kér. Ezen kívül a másik oldalon mutatom, hűtőfolyadék, ez 48 000 km vagy 4 év, ez ilyen 6 000 forint környékje, plusz mellette a 37 500 forintos munkadíj. Lánckerekek 78 000 környékén van, 20-30 000-et bír ki,
felhasználás függő, mellette van egy 25 000 forintos munkadíjunk, a gumiknak a cseréje az ilyen 12 000 per darab, tehát ebből most nyilván 2 kell, akkor 24. Elől ilyen 12-16 000 bír ki, hátul 8-12 000, típusfüggő. Most erre se fogok mondani konkrét számot, 90 és 140 000 forint környékén mozog a szett, ez nyilván mindenkinek a saját szájízlése szerint fogja kiválasztani a legjobban preferáltat. Igazából fékbetétek azok ilyen 12-18 000 bír ki elől, hátul az ilyen 15-22 000 kilométer, fékbetét egy pár, tehát egy oldal, az ilyen 25 000 forint, ebből nyilván 2 kell, mert párba cserélünk ilyet. Oldalanként van egy 25 000-es munkadíjunk, hátul meg ilyen 18 000 forint környékén mozog a fékbetét. Tárcsa mosan az érdekes, mert amúgy egész olcsó, ilyen 87 körül van egy darab, ebből megint nyilván 2 kell, mert párba cserélünk ilyen dolgokat. Hátul 70 000 forint környékén mozog egy tárcsa, ami szinte nagyon ritkán szokott elkopni, és itt is ugyanez a 25 000 forintos per oldal munkadíj van. Ahogy az első sebességünk igazából elengedve a kuplungot, rögtön jön egy igazából ilyen nem vártam pillanat. Ez nyilván a 270 fokos főtengelynek köszönhető, ez nem egy steril, sima kéthengeres, hanem inkább egy ilyen karakteres, lüktető motor, és amúgy rendes hangja van. Pont az a fajta gép, amit pár kör után igazából a bőröd alá mászik. A nyomaték az, ami eladja, kormány egyenes, kicsit ilyen felegyenesedett, kényelmes a testtartás mindenképpen, könnyű a kuplung, lassú tempónál ilyen barátságosnak mondanám, városban azért kifejezetten otthon van, de hétvégén is elviszik kanyargásra. Futómű alapszintű és jó részt nem állítható, hátul csak az előfeszítés, azért rosszabb úton, kemény tempónál érződik, hogy nem prémium a szett, ilyenkor kicsit kapkodhat, de amúgy normál menetben, kulturált, hétköznapokra teljesen rendben van. A kanyarban egyébként fürge, de nyugodt, egyáltalán nem ez az ideges fajta, nyilván nem egy szupersport motor, hanem inkább egy elsősorban egy ilyen utcai motor, ami ráadásul sportosan is el van. A fékek azért erősek, jó a harapásuk elől, nyilván egy 310-es tárcsa van rajta, ez a Nissin radiális 4 lyukaktyús nyergek. Egy mondatban én így a mai SV650-eshez hasonlítanám, azért könnyű vele bánni, elég gyors ahhoz, hogy izgalmas legyen, és elég használható ahhoz, hogy hétköznap igazából elmenj vele melóba, hétvégén meg kanyarogni. Majdnem 4 millió forint egy retro középmotorért. Okosvétel vagy egy túlárazott szépség? Kinek ajánlom, aki egy darab mindentudó, megbízható, középkategóriás motort akar, karakterrel, amire jó ránézni, visszatérőknek, kezdőknek, mindennapokra és egy kis hétvégi kanyargásra. Megéri a felárat? Ha tiszta számológéppel nézed, akkor a 8S ugyanezt tudja, csak olcsóbban. De amikor ez a motor rád néz a szalomba, és tudod, hogy egy bizonyított kéthengeres dolgozik alatta, jó karakterre, teljes elektronikai csomaggal, akkor a felárat nem a technikáért adod, hanem azért, hogy minden reggel mosolyogva nézzen rád ez a motor. És tudod, néha sokkal többet ér nekünk. Sikerekben gazdag hetet kívánok, és köszönöm a Suzuki Interrátnak, a tesztmotornak a lehetőségét.